All right. Folytatjuk. We continue. Most a téma a figyelmesség. Topic now is attentiveness. Bhagavad Gita-ból vers, figyelmesség. What's the verse from Bhagavad Gita for attentiveness? Sok vers van olyan ott. Nem egy. De egyik. Igen, ez az egyik, igen. Vyavasayat mika buddhi, eke koranandana, bahusakāyanam-tascha, buddhāya avyavasayanam. Igen, szóval nagyon figyelmes valaki. Oké, van még. Amikor megyünk, nem tudom, mi ebbe a kalpába befejezzük-e Bhagavad Gitát. I don't know if we'll be able to finish Bhagavad Gita within this kalpa. Sok jó dolog van még benne, amit fogunk tanulni. There's so many good things that we will learn. És hogy emlékszem, 6. fejezetben ott fogunk tanulni tudatállapotokat. If I remember correctly, in the 6th chapter we'll learn states of consciousness. Igen, van Kshipta, Vikshipta, Mudha, Ekagra. Milyen tudatok vannak? There are these states of consciousness. És ahhoz, szóval lehet, hogy kicsit elmondom, hogy van, szóval inkább kezdjünk Mudhával. Van a Mudha. The first stage is Mudha. Mudha, az mit jelent, ki tudja? Ostoba. Ostoba. Igen. Van, ez egy tudatállapot, ostoba. Mudha. Mudha means fool. És akkor van Kshipta. Most Kshipta és Vikshipta. Az egyik az ilyen kézifékes ostoba. One is a fool with handbrakes, Aki így be van lassulva. who is slowed down and dull. A másik ez egy aktív ostoba. The other is an active fool, Ami a legrosszabb. which is the worst one, Csak szétszedi mindenkit. which is destroying everyone. És ezek szétszórt tudatállapotok. Mudha, Kshipta, Vikshipta. These are the scattered states of consciousness. Ők nem tudnak fókuszálni. They cannot focus. És ezek nem megfelelő tudatállapotok a lelki gyakorlathoz. These are not appropriate states of consciousness for practicing spiritual life. Ezek kombinációk a rájasznak és a tamásznak. These are combinations of Rajagun and Tamas. Ugye az, aki kéziféken van, ostoba, az tamász. One who is on handbrakes, he's in that fool is in Tamas. A Mudha az kettő köveréke. Mudha is between the two. És a aktív ostoba az tamász erős rájasszal. And the active fool is Tamas with a strong sense of Rajas. És nem tud gyakorolni. He cannot practice. Ezért a következő szint, ez az ekagra. Therefore, the next level is Ekagra. Az ekagra, ez a sattva tudat. This is the consciousness in Sattva. Ez összeszed fókuszba a tudat. This is a focused and one-pointed state of consciousness. Olyan tudat, amelyik által ember tényleg tud fejlődni lelki életbe. This is a consciousness through which one can actually develop in spiritual life. Aztán utána ott van még, elfelejtettem, hogy meg kell nézni, ez már 10 éve nem néztem. Ekagra. Mindegy, itt kezdődik a lelki élet, amikor valaki figyelmes kezd lenni, szatvikos. This is where spiritual life starts, where someone starts to pay attention and become sattvic in consciousness. Jó, próbálok még emlékezni. Mindegy. Mert a többiekhez már ilyen transzendentális és sudasattva szintek vannak. All the rest are transcendental and at the level of Shuddha-sattva. Na most nézzünk egy kicsikét először, hogy működik az egész. First, let's just take a look how the whole thing works. Utána fogunk gyakorlatot csinálni figyelmességre. And then we'll have a practical task for attention. Igen.
Először, és most nézze mindenki magába, akkor mikor nekünk szétszórt tudatunk, akkor nagyon gyengék vagyunk. First, everyone look into yourself and see how when your consciousness is scattered, we are spiritually very weak. Akkor pici dolog jön, azt már mondjuk, ez már nekem sok. Then a small thing can come up and we can say that's too much. És úgy van, hogy amikor például valamikor fókuszáltak vagyunk, It can be when we are focused, jönnek a problémák, the problems come. akkor próbálnak minket szétbalancírozni a problémák. Try to shake us up. És mikor már kezd egy kicsit himbálozni a tudatunk, When our consciousness starts to ugye, waver, a rajaguna elkezd vinni tamagunával, és a szattvát elnyomni, the Rajaguna starts to take away us to Tamagun and starts to oppress Sattva. és utána csak egy pillanatban mondjuk, ez nekem már sok. And then in one moment we just say És this akkor elveszítettünk az erőt. and we lose power. Igen, de a feladatunk, hogy soha ne tudja minket kibilinteni. But our task is to never be tipped off. Mindjárt mondom verset. Meg kell tanulni. Verse that you need to learn. Én mindig tanulok, csak mindig elfelejtek. Ezt a I always verset. learn, but I always forget this verse. Szerintem 60. Nem. Szerintem 70. vagy 71. A második fejezet. Second chapter. Igen, 70. Ki 70. ismeri? Who knows? Apuryamanam achala pratishtam samudram apa pravishyanti Yadvat. yadvat tadvat kamayam nem pravishyanti sarve sashantim Apnot. apnoti nakama kami. Igen. Szóval amikor mély Krisna tudat, vagy valaki meg van szilárdva a szatvába, akkor ugyanúgy, mint egy óceánban mindig, óceán olyan mély és erős, hogy ennyi sok, egyfolytában valami jön teszt. Sok folyó, sok víz. A person who is secure in Krishna consciousness or steadfast in Tamagun, he's like an ocean, and the ocean is always strong, however much water flows into it through the rivers. De mivel óceán nagyon mély, azért nem ömlik ki a partra, sok víz torkolik bele minden pillanatban, de nem tudja kibilíteni. Since the ocean is very deep, however much water flows into it, it cannot tip its balance. Ugyanúgy a Krishna tudatban valaki, akinek mély, akkor ezek a tesztek, amik jönnek, nem tudnak kibilinteni egyensúlyba. Similarly, if someone is deep in Krishna consciousness, all these tests that come, they cannot tip one's balance off. Ez a fókusz. Van, This is the focus. a másik példa, Another example, ami nagyon jó lehet érteni, amikor a napfényt engedjünk egy sötétető függőn keresztül, leszűrjünk a napfényt, that portrays this nicely is when we allow the curtains down and we observe the sunlight coming through the curtains. akkor nagyon gyenge fény jön, és akkor sötét. It's very Gyenge a sugár. dull light seeping through. De amikor ugyanazt a napfényt összpontosítjuk egy nagyítóval egy pontra, But when we take that very same sunshine and we take a lens to amikor fókuszba magnify kerül it, a napsugár, fókuszba, then that sunlight becomes focused, akkor tüzet csinál. creates fire. Ugyanúgy, hogyha a mi tudatunk szétszórt, Similarly, if our consciousness is scattered, a három kötőerők, a szűrő, mint a sötétető, the three modes of material nature are the filters, like the curtain.
akkor egy pici valami velem történik, én már megyek And if something pszichiáterbe. small happens to me, I'm going straight to the psychiatrist. Már traumát kaptam, Because I got trauma. már szociálhálózatokban írok, hogy milyen állatok. I'm posting on forums többiek. how the others are animals. De hogyha fókuszban van a tudat, akkor nem lehet, akkor rendhitetetlen lesz. But if consciousness is focused, then it is steadfast. És erről beszél Srila Prabhupád, hogy a Krisna-Bhagavad Gitában minden fejezetben rendíthetetlen, fókuszált tudatról. This is what Srila Prabhupada speaks about, how Krishna is speaking on having steadfast consciousness, focused consciousness. In Akkor- each chapter. Akkor nézzünk életbe ez, hogy funkcionál gyakorlatban. Let's see how this works in real life. Tudjátok, mi a fő problémánk? You know what our main problem is? Nem vagyunk figyelmesek. We're not attentive. Hogy kezdődött? How did it start? Nem figyeltünk Krisnára. We didn't pay attention to Krishna. Nem? És akkor így májába estünk. We fell in Maya. Ennyi az egész. That's it. Aki figyel Krisnára, az Krisnában van. Those who pay attention to Krishna, they are in Krishna. Aki nem figyel, az májában van. Who don't pay attention are in Maya. És ez mindenhol működik. This works everywhere. A konfliktusok, mitől jönnek a konfliktusok? Due to what do conflicts arise? Hogyha nem figyelek másokra. If I don't pay attention to others. Amikor van konfliktus a férj-feleség között, When is there conflict between man and woman? figyelmetlenség miatt. When there's inattention. Mert én magamra figyelek, nem a másik felére. Because I'm being attentive to myself, not the other. Kicsit konkrétabban, A bit more concretely, hogyha én nem figyelek másra, akkor nem érzem őt, hogy neki mi a jó, mi a rossz. if I don't pay attention to others, I don't feel what is good, what is bad for them. Mondjuk, szobában vagyunk, Maybe I'm in the room, és akkor egyik bakta nagyon sokat szolgálta, és van most neki napközben egy nagyon kevés idő pihenjen. there's this devotee who was serving all day, and he just has this very little time to take rest. Mi pedig bemegyünk, csapkodjunk, ajtót, asztalra, dolgokat rakunk, minden. Csörög a telefonon, hey, hello! I go in, I put things everywhere, throw it on the table, smash the door, pick up the phone, hello. Mi lesz? What will happen? Konfliktus. Conflict. A bakta mondja, hagyjál békén, hagyj aludjak. Because the devotee will say, leave me to sleep. Ez egy példa. Szóval hogyha másokra figyelünk, nincs konfliktus. If you're attentive to others, then there's no conflict. Hogyha én tudom, most ő alszik, és lehet, hogy nagyon fáradt, és most van ez az idő, akkor most én halk leszek. If I know he's sleeping, and of course he's fatigued, and this is their time to rest, then I will be silent. Vagy olvas. Or he's reading. De mi mit csináljuk, mikor egy bakta olvas? What do we do when a devotee is reading? Rögtön irítség, hogy ő olvas, én nem. I'm envious instantly that he's reading, I'm not. Őszintén nézzünk be a szívünkbe. Just look into Már our zavar, hearts. hogy ő olvas, ő jobb, mint én. It's Rögtön kezdjünk hozzá beszélni, bothering ne us. olvasson már. bothering Figyelj, us. és He's akkor reading hogy better van, és than ez us. hol van, és hogy mikor, mi van. You instantly start talking to them. Ugye? De jobb, hogy nem szólunk. Mert ez egy aranyidő, mikor valaki olvas. But it's better if we don't bother them, because this is golden time when someone is reading. Ez a figyelmesség. This is attentiveness. És azért mi közösségben vagyunk asaramba, hogy újra kezdjünk fókuszba rakni a saját tudatunkat. And therefore we're in community, we're in ashram, to be able to focus our consciousness again. Mert egy ilyen kicsit ellentmondásos állapot sokszor van nekünk, Because it is often contradictory, hogy mi baktákra nem figyelünk, that we're not attentive to devotees, de Krishna tudatba akarunk lenni. but we want to be in Krishna consciousness.
Ez hogy lehetséges? How can that be possible? Gyakorolok ellentétes dolgot, You're practicing an de akarok opposite thing, lenni Krishna tudatos, Krishnára figyelmes. but I want to be Krishna conscious, attentive to Krishna. It won't happen. De először nekünk egymásra kell tanulni figyelni. First, we have to learn how to be attentive to each other. Ettől én figyelmesen leszek szadanába, From that, we will learn how to be attentive in sadhana, szolgálatba és Krishnára. in service, and to Krishna. Mert nekünk veletek most Krishna ez csak valami absztrakt dolog. Because for now, with you and for you, Krishna is just an abstract thing. Mert nem tudjuk, nem baktákra figyelni, de Krishnára igen, nem tudjuk. We're not attentive to devotees, but we are attentive to Krishna. We don't know. Vagy visszafele működik, az, aki Krishnára figyel, az mindenkire figyel. Or if you look at it the other way around, if someone is attentive to Krishna, he's attentive to everyone. Ezért Srila Prabhupád megváltoztatta a szíveket, mert rájuk figyelt. Therefore, Srila Prabhupada changed the hearts of everyone. He was attentive to them. De miért figyelt mindenkire? Why did he care for everyone, pay attention for everyone? Mert Krishna tudatban volt, mert Krishnára figyelt. Because he was attentive to Krishna. Ezért, mit mondja Bhaktivinoda Thakur, mi a gyökere minden sértésnek? What does Bhaktipāda Thakur say was the root of all offenses? Figyelmetlenség. Inattentiveness. Ennyi az egész. Figyelmetlenség mindennek a probléma, a háborúknak, konfliktusoknak, minden. It's the root cause of all conflicts, wars, personal conflicts, everything. Mit jelent, hogy figyelmesség? What does Abszolút szinten? attentiveness mean on the absolute platform? Szeretet. Igen. Means love. Ezért néha egy ilyen, hogyha átgondoljunk, hogy mi akarunk szeretetet, és figyelmetlenséggel gyakoroljunk, ez sose lesz szeretet. Nem figyelsz, hogy fogsz szeretni. That's exactly it when you think about it, that you want to attain love, but you're practicing attaining it inattentively. You will never attain it. Ezért, amikor mi sokat tudjuk tanulni veletek, szemináriumokat, meg mindenféle dolgokat, Therefore, when we can study a lot with you, seminars and all kinds of things, és meg lehet magolni verseket, and you can hammer in shlokas. meg vannak bakták, akik megtanulnak, nem tudom, 1000 verseket, aztán utána abba hagynak Krishna tudatot. There are devotees who learn 1000 shlokas and then they stop Krishna consciousness. Ez csomó ilyen bakta van. This happens a lot. Miért? Why? Nem figyeltek, mit tanultak. They were inattentive to what they were learning. Ezért a mánanám, emlékeztek? Beszéltünk, hogy kirtanam, shravanam, kirtanam, smaranam, utána jön a mánanam. So just remember what we spoke about, Shravanam, Kirtanam, Smaranam, and then after comes Mananam. Ez a figyelmesen gondolkodok azon, amit tanulok. This means contemplation. És a figyelmesség tud adni egy képesítést, egy eredményt. Attentiveness can give us eligibility. Nem, vele együtt jár. A side product of attentiveness is eligibility. Íz. Taste. Mi mindig mondjuk, mikor már lesz íz? We always sing, when will I have taste? I don't feel taste. Szokott lenni? Ever had this before? Hát, hogyha nem figyelsz, hogy lesz íz. If you're not attentive, Hát, az olyan, mint hogyha a figyelmesség és az íz, az olyan, mint a lángnak a fénye és a hő. attention and taste is just like heat and light to fire. Most lesz egy másik gyakorlat, de egyszer azt is lehet olyan gyakorlat, hogy leültetünk egy baktát. We'll have a different task now, but we should have one time this task also. Két baktát. Mindegyik előtt ugyanolyan amazing finom mahaprasadamot adunk, tálcát. We put in front of both of them the same beautiful, delicious mahaprasadam plates. Az egyik bakta köré fog ülni 10-15 bakta.
around one devotee will be in a circle, 10-15 other devotees. És amikor elkezd enni, akkor kell vele beszélni azonnal mindenről. And when he starts to talk, you have to start to talk with him about many things. When he starts to eat, Igen, akkor kell mindenki vele beszéljen. everyone has to start talk with him. A másik az egyedül magára kell hagyni, csak éhes legyen. And the other should be left alone, and he should be hungry. És akkor, amikor megkérdezünk, aki bakták körül ült és evett, hogy milyen volt az íz, And when you ask the one who was surrounded by devotees and was eating what the flavors were like, nem fog tudni, mi volt az íze. he won't be able to tell you, Mert elvonjuk a figyelmét. because his attention was drawn. De a másik bakta, aki egyedül, és még éhes is, But the other devotee who is alone and he's also hungry, figyel, he's attentive, akkor tud mondani élményeket. he can tell you experiences. Néha lehet látni a bakták, hogyan tisztelnek praszádamat. Sometimes you can see how devotees honor prasadam. Lapátolnak. They are shoveling. Prabhu, milyen finom volt? Aha, nagyon. It was very delicious, Prabhu. Ő nem a finom, ő arra gondol, hogy telt a hasa, akkor ez finom. He thinks when the belly is full, it's delicious. Srila Prabhupád 40-45 percet evett, ízlelte minden falatkát. Srila Prabhupada was eating for 40-45 minutes, relishing each piece. Szóval így íz, még az ennivalónál is csak akkor jön, mikor odafigyelünk az ízekre. Taste even only comes even with food when we are attentive. Szóval ki szeretne kapni ízet a Hare Krishna Maha Mantrától? Who wants to receive taste from the Hare Krishna Maha Mantra? Jó. Hát akkor ennyi az egész. Figyelmesen That's all kell you csapázni. need to chant attentively. Mert nista, ugye igen, a nista szinten, amikor azért mondják, azért fel van építve, hogy a nista után, mikor valaki megáll és figyelmesen csapázik, Because it is built up beyond the level of Nishta. If someone stops and chants attentively, akkor jön az íz. taste comes. Miért? Why? Mert elmét nem, tudjátok, mint mondtam, hogy egyik ül és 10-15 bakta vele beszél, Because just as the example with food, that one is sitting with 15 people talking, devotees around him talking. ez egy valós kép, amit mondtam, This is a real picture that I described. ez mi belül történik This ez. is what happens on the inside when we chant. Mikor csapázunk, milliárd dolog jön és elvonja a figyelmünket. Every single thing comes and takes our attention away. De mikor, hát ez is anarták, persze, hogy beszéltünk reggel, And these are anarthas, as we were speaking about. de amikor elkezdjünk, legyőzünk és figyelünk, When we defeat them and we start to become attentive, akkor részletekre figyel. then you're attentive to detail. Amikor megnézzünk múrtikat, akár itt, akár Budapesten, akár Rádisjámot, When we look at deities here or in Budapest, Radhesham, nekünk 5 másodperc után nem tudjuk, mit keresek itt. Én már megnéztem. after 5 seconds you don't know what you're doing here because I looked at them. Na, szépek, na. Hát mindig szépek. They're beautiful, okay, but they're beautiful all the time. És utána csak így állunk, You're just akkor standing. utána észrevettünk, hogy már 5 percig nem is vagyunk itt. I'm just standing and then just realize that I haven't even been Mert ez here nem for 5 minutes elmegy. because the mind goes. De akinek van íz, az kezd részleteket nézni. But for one who has taste, he starts to pay attention to detail. Mert érdekel, mi is néha erőltetjük, na megnézem most ezt, most megnézem azt. Nem baj, csináljuk, az jó, az jó. Because he cares and just starts to look deeper and deeper. De aki fókusz elme, ő ízleli részleteket. But one who is focused is relishing each and every detail. Who is not, he's just looking. Ő látja, hogy most akkor ilyen a szín a ruha, és akkor ez az ékszer. Most még kicsit így áll, nem szokatlanul.
He sees the minor details. Okay, the color of dress is like this, or the ornaments are tilted in a certain way. That's not usual. A fűzérekben már régóta nem voltak ilyen virágok. Jól néz ki. I haven't seen such flowers in the garlands in a long time. That Hogyan looks nice. harmonizál a virágfűzér, a ruha. How the garlands are harmonized with the cloth. Vannak olyan bakták, akik ránéznek, The devotees részletekre, rögtön tudnak mondani, ki öltöztet. look at the details and can say who dressed the deities. Mondják, ők tudják, ki öltöztetett. They know who dressed the deities. Sivarama Maharaj minden nap nézi Rádésyámot, Shivaram Swami Maharaj sees Radheshyam every day, és minden nap küldő utasításokat. and every day he sends instructions. Utolsó 2 napban nem tetszettek a virágfűzérek. The past 2 days he didn't like the garlands. Tegnap előtt volt a Srimati Radharáninak a rózsa, ami megnyílt, és akkor ez nem szép. 2 days ago, Srimati Radharani Mert elveszít a forma a harmóniát, had roses, but the roses opened up, and it wasn't nice because the form loses harmony. ezért ő kéri, hogy a ilyen virágok, ami teljes fejek, akkor az mindig fejjel lefele legyenek, hogy ne nyíljon meg. And therefore, Maharaj asks that those flowers, which are an entire bud, should be looking face down in order so that they don't open up. Ez most nekünk kicsit még magas, csak így mondom egy példát, hogy egy tiszta bakta, ő minden nap, és ő nem tudom, ő hány órát nézi Rádésyámot minden nap. This is a bit high for us, but just so we understand how a pure devotee, he watches Radheshyam for multiple hours a day. A 90-es években, mikor elkezdtek öltöztetni Rádésyámot, In the 90s, when they started dressing Radheshyam, a Matajikat, akik öltöztették, összehívta. Matajis who were dressing, he called them together. Nézzétek, hogy néz ki Rádésyám. Told them, look at them, how Radheshyam looks. Ilyen csúnyán öltöztetni. How could you dress them so ugly? Tudjátok, miért ilyen rosszul tudjátok őket öltöztetni? You know why you're dressing them so ugly? Mert ti nem tudtok szépen öltözni. Because you cannot dress nicely yourself. Tanuljátok magatokra figyelni. First, learn to be Ti hogy attentive to fog yourself. kinézni, utána a multik ugyanúgy fognak kinézni. Then the deities will look similar. Igen, szóval ez a fókusz, és íz. Szóval ebben van íz. So Amikor, there's focus and taste. igen, amikor megáll az elme, szóval ez a válasz. Mikor fogok ízt tapasztalni Hare Krishna mantrából? Amikor megállítom az elmémet a mantrán. There's only great taste coming from this. When will I actually experience taste from the mantra? When I fix my mind on the mantra. És mikor megállítom az elmémet? When am I fixing my mind on the mantra? Amikor elkezdek gyakorolni tudatosan. When I'm starting to practice consciously. Amikor próbálok mindig figyelni, mit történt, mit csinál belül, mi zajlik, hogyan vágyok jönnek, mennek, mit csinálok velük. When I'm attentive on the inside and conscious to what's happening, how desires are coming, what I'm doing with them. Baktákra figyelek, How I'm attentive to devotees. próbálok leolvasni róla, hogy az én benyomásom rám ilyen pozitív, negatív. Szeret engem bakta, fél tőlem, vagy ideges rám. I start to read them. What impressions do I leave on them? Does he like me? Is he afraid of me? What kind of emotions do I leave them with? Amikor megyek Brahmachari folyosón, akkor észreveszem dolgokat, hogy nincsenek a helyén. When I go on the hallway in the Brahmachari ashram, I notice things are in their place. Nem várom, hogy Gosvāmī Maharaj már fenyegesen. I won't wait until Goswami Maharaj threatens me. Porcicákat, ha nem veszek fel porcicát, If I don't pick up a dust ball, nem, porcica. dust cat, Így van. Ha nem szedek fel, akkor adok tejet legalább. then at least I give them milk. If I don't pick them up, Ne halljál meg, ott jó kövér legyen. don't die of thirst. Igen, szóval így figyelek baktákra, szóval ez a tudatos lenni, hogy mindig egymásra figyelünk.
So this is being conscious, being attentive to others. Analizálni, és akkor ez fog működni akkor a dzsapába, a mindenbe. This will work in chanting. Akkor megnézem, hogy én a ma reggeli programon legalább egy szóra voltam-e tudatos, vagy 2-re akár. I just self-reflect. For example, today during morning program, was I conscious for 1 word or 2? És először ez nekünk lehetetlen lesz. And at first this seems impossible. Mint a Arjuna mondja, hát a szelet az könnyen megállítani, mint a mangalán minden szóra figyelni. As Arjuna says, it's easier to stop the wind than to be attentive at each word at Mangalarati. De Krishna mondja, ne aggódjál, kisfiam. Krishna says, don't worry, dear son. Hanem abhyasena vairagyana. Csak próbáljunk újra meg újra, csak csináljuk. Just continue endeavoring. És akkor fog jönni. It will come. És ugyanúgy ettől memória is fog nőni, könnyebb lesz verseket tanulni. Due to this, your memory will grow. It will be easier to learn verses. Mert meséltem, ugye, hogy csináltam egy ilyen tesztet magamnak, I might have told you the story. I told you the test. hogy csak hogy fogtam, és elolvastam egy magyarázatot, I read the purport, mint egy 3 oldal, 5 oldal, 3 or 5 pages, egy leckén. one class. És egyet csináltam, nagyon figyelmesen elolvasok. I just read it very attentively, Nagyon fókuszáltam, very és focused. meglepődtem, hogy emlékeztem az And egészre. I was surprised that I remembered the whole Nagyon thing. közel a szöveghez. Very closely resembling the text. Mert memória működik úgy, ahogy Yoga Sutrában le van írva, citta, His memory works just like as it's described in the Yoga Sutra Chitta. amire figyelek, akkor azzal kapcsolatban cittám puha lesz. What I'm attentive to, regards to that, my chitta becomes soft. És amikor puha a citta, akkor lenyomat, meg lesz a lenyomat. Ez azt jelenti, megvan az emlék. When the chitta is soft, Samskar. there can be an imprint, the samskar. Igen, így működnek a samskárok, hogyha figyelek. Ha nem figyelek, akkor kemény a citta, és nem marad meg, nem tudok emlékezni. That's how samskars work. If I'm attentive, then we collect them. But if I'm inattentive, my mind, my consciousness is hard, and it cannot be imprinted. Ezért most fogunk gyakorolni. Therefore, we will practice now. Többet nem beszélek, kb. 40 percet beszéltem. Won't talk longer. I talked around 40 minutes. De van-e kérdések, amit most mondtam ehhez kapcsolatosan? Are there any questions regards to this? Vaisnap. Nem, még fogalmazom. Jó, te fogalmazol. Jó, neked volt kérdés? Nekem Mindig kifejezetten... kinyitom, de aztán semmi nem nézem benne. Ez egy I always open this, but I never look. rituáli. It's a ritual. De az, mintha segít. Milyen módok vannak rá, Maharaj, hogy néha ezt úgy nehéz megfognom, nekem legalábbis, hogy a Szent Név éneklése közben, a dzsapázás közben figyelmesnek lenni, vagy nehéz ezt megvalósítanom, és hogy milyen módok vannak erre, hogy hogyan tudnád ezt egy kicsit specifikusabban leírni, hogy hogyan tudjuk ezt gyakorolni. For me, sometimes it's hard to apply and realize how to practice attentiveness in regards to chanting japa. And are there any ways, or is there any specific detail? Could you clarify more on this topic, how we can apply attentiveness in our chanting? Te nagyon szerencsés vagy, mert neked csak sometimes. You are very lucky because for you it's sometimes. Remélem, hogy valamikor nekem is így lesz. I hope once it will be also like that for me. Hát vannak többféle, amit lehet alkalmazni. There are multiple things that you can apply. Valamikor van egy hálaérzésem Krishna iránt, akkor így csapázok, hálából figyelek, hálából tudok figyelni, ez segít. Sometimes we can have this feeling of grace for Krishna, and then we chant out of grace, and it helps.
valamikor bajba vagyok és menedéket veszek, akkor is tudok figyelni. Sometimes I'm troubled and I take shelter, then I'm attentive. Valamikor úgy érzem, hogy káosz az elme, egyszerű nem akar. Sometimes I feel my mind is chaotic, it just doesn't want. Akkor veszek menedéket Krishnánál, mert nincs más. Then I take shelter of Krishna because there's nothing else. Valamikor úgy imádom, hogy minden szót kimondom szépen, tisztán, és most ezt csinálom. Sometimes I just love it so much that I want to say each and every word nicely. Szóval így vannak sok módszerek, csak kinek hogy működik. Melyik napon ami tud működni. De hogy ezt csak csináljunk, ne aggódjunk, csak bízunk ebbe, és csak törekedjünk. Valahogy törekedjünk figyelmesen csinálni. So there are many methods, and one day this works, the other something else. But the most important thing is to always constantly endeavor. Aztán olyan napok fognak jönni, amikor a mantra elkapja az elmémet. Because there will be days coming where the mantra catches my mind. Csak néha, Sometimes. csak kicsit többször, Sometimes a little more. És akkor az anyagi dolgok mennek el. The material things are falling behind. Ez egy ilyen automatikusan fog történni, hogyha én törekszek őszintén figyelmesen csinálni mindent, és őszinte bakta vagyok. This will happen automatically if I'm endeavoring to do sincerely and if I'm a sincere devotee. A másik, a figyelmesség japa az, Another point for attentive japa is hogy amikor én többi 22 órában mit csinálok. what I'm doing in the rest of the 22 hours. Mert ez mind befolyásolja az én 2 órás japámat. This all correlates with my 2-hour chanting. Hogyan én őszintén csinálok szolgálatot, tanulok, társulok baktákkal. How am I serving sincerely? Am I studying? How I am associating with devotees? Biztos észrevette mindenki, amikor jól csinálok, figyelmesen, akár szankirtánon, baktákkal, reggelikor, akkor ezen a napon, vagy ezeken a napokon a japa nagyon-nagyon figyelmes. Probably most devotees realize when I'm doing nicely, I'm attentive on Sankirtan, I'm nice with devotees at breakfast, and for these days, chanting is attentive. Ez nem úgy van, hogy én most 2 órát japázok, utána 22 órát azt csinálok, amit akarok. It's not that you chant for 2 hours and for 22 hours you do whatever you want. Nem, nekünk az egész 24 óra ez a japa. 24 hours is japa. Mert ez egy tudott állapot japa. This is a state of practice. Shri Lakshmi, nem, Prahlad Lakshmi Nrisimhadev Bhagavan ki, jai. Szóval egész nap a japa. Entire day is japa. Ez egy tudott állapot, az nem lehet bekapcsolni, kikapcsolni. It's a state of consciousness, you cannot turn it on or off. Az be kell lépni, ebbe állapotba és maradni. Enter and stay. Mert nehéz visszalépni, hogyha kiléptem. It's hard to step back if I exited already. Válaszoltam? Igen, szóval ne vegyünk a japát külön az élettől. Don't take chanting separately from life. Dávid? Vaisnav Prabhu? Köszönöm szépen, hogy nagyon oktató jellegű volt ez a figyelmességről hallani. Thank you very much. It was very educational to hear about attentiveness. Ha gondolod, én szeretnék megkérni, hogy fejtsd ki annak a fontosságát, hogy gyakorlatban a részletekre odafigyelni, miért fontos a végső cél eléréséhez. If you think, so could you maybe talk about why in practice it's important to be attentive to the details in order to be able to gain the ultimate goal? Példa, hogy itt van a kamera, és van ki belőle az elem kábel. An example is that here's this camera and the battery's cable is sticking out. És oda kötjük, hogy ne lógjon, ne húzzon, hogy kapcsolódik ez az egy pont,
ahhoz, hogy mi majd szeretjük Istent. Sok baktának, fiatal baktának talán ezek az ilyen ennyire részletek nem egyértelmű. So, for example, there's this camera here and there's this cable connected to battery, and we tie it there in order so it's not ripped out. How is this detail connected to us attaining love of God in the end? Ez az én csomorba? Vagy az elmémbe? Is this in my belly or in my mind? A részleteket figyelünk. Hát, hogyha mondjuk kütyűt nézünk, ezek Krisnának az eszközök, ami adta nekünk, és részletre figyelni, hogy mondjuk a kütyűvel, hogy az nem öröki létező, és hogyha én már előre látom, hogy vannak gyenge pontjai, mint mondjuk ott vannak a lukak, azoknak gyenge pontjai. És figyelmes, ő ezt észrevesz. Aki nem figyelmes, mit volt, ha emlékeztek, adták nagy kamerát a Trilakátma Prabhu, aztán ott a pont a HDMI csatlakozó bakták megölték. Mert nem gondolkoztak előre, nem voltak figyelmesek. So we can have these gadgets and we receive them from Krishna. If someone is attentive, then he initially notices all those weak points like holes and how you have to be attentive and take care of the, for example, Sri Lokatma Prabhu had this big camera and the devotees weren't attentive with it and they just ruined the HDMI cable input like very quickly. Amikor nálunk mi vettünk ezt a kamerát, első naptól azt szoktunk csinálni, berakjunk, és oda kötjünk, hogy ne kezdjen szétszedni magát az a kis dolog. Since we bought this camera, from the first day we started to take the cable and tie it, so this little thing won't tear itself apart. És mindenbe bakta előre lát. And everything else the devotee sees in advance. Itt van a Shyamlal kocsija. Here's Shyamala Prabhu's car. Annyira karcos, It's so scraped up mert nem figyelnek oda. because the devotees don't pay attention. Belül szét van karcolva a csomagtartó. The inside of the trunk is Ez scraped. a Mayavad filozófia, This is Mayavad nem philosophy. az enyém. It's not mine. Akkor senki. It's no. Sivarama Maharaj adta 2 millió forintot rá. Shivaram Swami Maharaj gave 2 million forints for it. És akkor a körbe is már, én nem emlékszem, nem volt olyan karcos, mert bakta kimegy, odarakja a kocsit, nem tudom, mit csinálnak, de egyfajtából karcolnak. But even the external of the car, maybe a devotee goes there, puts his trolley there, and it's just scraped up. Shyamala Prabhu nem mer szólni, látja, mikor ezt csináltok. Shyamala Prabhu doesn't dare to interrupt. He sees when this Ez is a happening. tipikus figyelmetlenség. But this is classical inattentive. 2 millió forintba kerül, te nem kerestél rá egy fillért. You didn't put even a penny into it. Egy tiszta bakta támogatja, adja, és én szét fogok karcolni. A pure devotee is supporting, giving, and I will scrape it. Akkor belül szét van eszve, mindenhol prasádam van. Ez figyelmetlenség. On the inside, everywhere it's prasadam. Most mondom, a Sivarama Maharajnak a figyelmessége, hogy milyen. So just now talking about Shivaram Maharaj's attentiveness. Akkor kezdtem észrevenni nála, amikor még érdeklődő voltam, I started with him when I was just interested in Krishna consciousness. 95-ben. 95. Ratha Yatrára készültek a bakták, The devotees were preparing for Ratha Yatra. és akkor cipeltünk ott a dolgokat, én jöttem segíteni. We were carrying things that came to De a help. lényeg, hogy volt velem fesztivál, és akkor cipeltünk hangosító kütyüket. We were carrying the sound system. Hát én nem voltam egy gyenge gyerek, I wasn't a weak kid. és fogtam egy valami kütyűt, és akkor így vittem. I took some gadget and I took it like this. 108-szor biztonságban éreztem az én kezembe ezt a dolgot, hogy így viszek. I felt it 108% secure in my hand. Sivarama Maharaj meglátta, Shivaram Maharaj saw it. te hogy viszel? How are you Fogd carrying meg that? 2 kézzel.
He held it two hands Mert figyelmes. because he's attentive. Mridangát. Amikor látta valaki mridangát hátul, When he saw someone carry the mridanga on the back, nagyon mérges volt. he became Mert very egyet fordulsz, elfelejtesz, bum, turn one. pattam, Uh, eltört. Mridangát csak maga előtt kell. És ez ő figyelmessége volt. if you turn and you just forgot about the mridanga, then bam, it's broken. So És mivel ő egy ilyen típus, ez azt jelenti, hogy biztos nem törte össze egy mridangát sem. and since he's this type, he for sure did not break a single Mert ő mridanga mindig ilyen figyelmes. because he's always this attentive. Akkor 99, In 99, nem 2000 szerintem, vagy In 99, 2000. amikor már kétszer avatott voltam, either or, I was the second initiated. jártam oltár a rádisámhoz, I was going up on the altar to van a Radhisham. keze, és akkor fugolát be kell rakni. I had to put the flute in. Sivarám Maharaj kegyéből pici figyelmes szoktam lenni én is néha, By the mercy of Shiva Maharaj, I can be attentive, a little attentive sometimes. Én már rögtön tudtam, hogy ha így fogunk húzni, kihúzni, az 10 000 év alatt nem lesz semmi kezéből, nem marad. Lereszeljünk a kezét Krisnának. I instantly knew that if I'm just going to pull it out like that, it's not going to stay there for 10,000 years. We're going to chisel down the hand of Krishna. Akkor én mindig úgy próbáltam, hogy ne érintsem a kezét, betolni és lerökni. I would always try to push it in a way that it doesn't touch the hand and then place it down. És volt egy gondolatom, jó lenne Krisnának ide meg ide valami. I had a thought that it would be nice for Krishna to have something there. Szerintem egy hónap belül már hallom, I think in 1 month I heard, hogy Sivarám Maharaj is ezt gondolt, and Shiva Maharaj was thinking the és same thing. Shyama Sundarnak egy aranyat berakta ide, And he placed some golden Meg ide. plate there for Shyama Sundar. be van festve, nem látszik, It's painted, you cannot see. és akkor most már, ha reszelnek, akkor aranyat ki lehet cserélni. And if De a márványt nem bántja. they are chiseling down, then you can exchange the gold, but it won't bother the marble. Ilyen figyelmes. So that's how attentive. Akkor lehet mondani, ő szeret Radhishyamot. Now you can say he loves Radhish. Másik, The other, az oltár the altar, Radhishyamnál, ott gránitlap. is made of granite. Hát, és az a gránitkő a legkeményebb. Granite is the hardest. Az még, hogyha a smirgli papírot húzott egyet, nem biztos, hogy sérül. Even if you're trying to chisel it with Szent Péter. sanding paper, then it won't De do volt anything. Mangala után mindig takarítva van az oltár, But after Mangala, the altar is always clean, meg van itt mosva. Szappanos washed with soap water. vízzel. Sivarám Maharaj is jött, mert akkor ő öltöztetni készült. Shiva Maharaj also came, he was preparing to Akkor a dress. bakta, aki takarított, felszaladt gyorsan az oltárhoz, hozta dolgokat, fogta szivacsot, Devotee who came to clean ran up on the altar and brought the foam, ezt kezdte takarítani, brought the sponge, he started to clean szivacs mosogató. Mosogató szivacsal. with the washing sponge, Dishes washing szivacs. dishwashing A dishes, sponge. igen. És a dörzsével, ami semmi. And with the scrapey part, which is nothing. Amikor látta Sivarám Maharaj, When Maharaj saw, akkor nagyon saktisan prédikált. he started to preach very potent. Kiengedte a saktit He led the Shakti a kegyével együtt. with his mercy. Igen. Valamikor Pujáriba az ezüst katarit elejtenek. One time Remélem már nem, de régen volt. in Pujari to drop the silver katuri. Nem mondom, mit nem mondta rá Sivarám Maharaj. I won't say what Shivaram Swami said to me. Igen, szóval nagyon jó lenne tanulnunk figyelni. So it would be very good to start to Ez learn a being Krisna attentive. tudott jövő mindenben, a This is bakták our közös future. kapcsolatban, és a Szentnél, mert Szentnél nagyon kifinomult, és rád is sem kifinomult, és csak figyelmesség kell. This is our future in Krishna consciousness with the devotees and with the holy name. With Radhishyam, you have to be extra
for a special, extra attentive. Mert a Vaisnava Prabhu második része volt, hogy lesz a figyelmesség és a szeretet kapcsolat. Most mondom. And and the Vaishnava Prabhu's question was how love and attentiveness are correlated. Mindenki képzeljen el, jön a saját szobába, Everyone just imagine walking into your own room. és akkor ott van mondjuk az asztalon a kedvenc kis mahaprasádamja And rakva, then there on the table, your favorite little Mahaprasadam is placed there. és elő van készítve, összehajtva szépen mondjuk ami most fog használni, de ez már ott van a kéznél. A ruhát mondjuk. And whatever you will use next, it's prepared there. And for example, your clothing. És még egy pár dolog, ami mi szeretjük, de már valaki előkészített nekünk. And a few things that we like are there, but somebody prepared it for us. Mert figyelt ránk, ugye? Because he paid attention to us. Mit fogunk gondolni mi róla? What will we think of them? Ha szeret. Nem? He loves us. Na, ez az egész. A szeretet, ez a figyelmesség. Love is attentiveness. És akkor, hogyha mi, és ez a dadati pratigrinati, guhyamachati prichati, ez a figyelmességnek a szoftverje. And this verse is the software for attention, Figyelek a baktákra. to being attentive to devotees. Szóval ez a lényeg. This is the Itt point. lesz a szeretet, hogyha figyelek. That's how we attain love, by paying attention. Dávid? Azzal kapcsolatban szeretnék kérdezni, hogy a Gosvāmī is mondtad, hogy meghatározó a Japánban az, hogy mit csináltunk napközben. You said, Maharaj, that it is very determining in our chanting what we did during the day. És ezzel kapcsolatban a multitaskingnak a témája merült fel bennem, hogy nekem például szokásom, hogy akkor minél jobban kihasználom az időt, akkor hallgatom, csinálom, akkor közben jön valaki, beszélünk, hogy van-e létjogosultsága a multitaskingnak, és hogy mennyire, mert egy rossz szokás, egy rossz mentális szokás, hogy így nem tudok csak egy dologra fókuszálni. Nagyon jó. Does multitasking throughout the day, listening to something, doing other things, and then in the meantime somebody comes talking to them, which I notice is a bad mental habit for me, not focusing exclusively on one thing. Does it actually have this multitasking a right to exist? Ez a vikshipta, mikor nyugtalan az elme. This is the Vikshipta. Szép. Agitated mind. Az elme nem képes multitaskingra. The mind is not made for multitasking. A természete nem ilyen. It's not its nature. Mi történik, amikor, de hát nézd, egyszerre lehet, csinálnak emberek, vannak zsenyék, akik egyszerre multitaskingot csinálnak. Because you're thinking that there are all these geniuses who can do multitasking so many things. Ez azért, mert örült az elméje. Because that mind is crazy. Ki emlékszik a régi Winchesterekre, ahol tű van? Who remembers the old Winchesters that have the needle? És mikor mi elindítsunk ott multitaskingok, akkor mindenből egy pillanatban valami picit leolvasol, utána én elolvasom, oda víz, ezt csinálja. Egy tű, nem tudja, nincs multitasking, mert Winchesterben sem. So these hard drives from old days when it had a needle, and when you asked it to read something, to do some multitasking, this needle would jump all over the place, going everywhere. De hogyha valaki ezeket a dolgokat csak felrakja szépen sorrendbe, és fókuszálásan megcsinálja, But if someone just places all these things in order and in a focused way does them, sokkal kevesebb idő el fog menni, mint a multitasking alatt. a lot less time will pass than if multitasking. Mert veszíti az energiát ezzel az ember csak. Because because we're just losing energy with this. És ez a nyugalom az annyira erős lesz, ez a békesség, az nagyon erős lesz. And this calmness, this peace will be so strong, Csak egymás után tik, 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 és akkor kész. one after another.
átkapcsolni figyelmességet. You turn on Most ez, most az, most így, most úgy. attentiveness, now this, now that. Ez egy gyakorlat, This is practice. mert van egy másik, ami ide illik, ez, hogy mi annyi sokat, valahol én vagyok egy tanítvány, valahol én vagyok tanácsadó, valahol vagyok én fiatal bakta, valahol én vagyok idős bakta, valahol én vagyok egy barát, valahol vagyok férj, valahol ez multitasking, ugye? Because the mind can be all over the place. There are so many roles. Somewhere I'm a friend, somewhere I'm a teacher, somewhere I'm a disciple, a devotee. És valaki szét van kész ettől az egésztől. And someone is just bewildered by all this. Nem, ott kell fókuszt csinálni, No, you have to start to focus there. mint a színész, aki szerepeket váltja. Like the actor who changes roles. Én most ülök a brahmacsári szangába, akkor én most ez a szerep, most erre fókuszálok, és ezt csinálom. I'm sitting in the brahmachari sangha right now. And this is my role. This is what I'm doing now. És akkor lehet érezni, hogy akkor minőség lesz. Then I can feel it's going to be something quality. Megyek szolgálni gurut, akkor most átkapcsolom, ez a szerep, most én szolgálok guru, és akkor így is így kell csinálni. És nagy minőség. I will go serve Guru. I switch the roles. I will do it in this way and the high quality attention. Szóval megint tudatosan váltom a szerepet. So again, consciously changing the roles. Amikor leülök a fiatalabb baktákkal, akkor most ezt a szerepet játszok. When I'm sitting down with the younger devotees, I'm playing this role. Amikor idősel, akkor ezt a szerepet. When I'm sitting down with the senior devotees, I'm playing this Amikor role. valaki feleség, akkor most ezt. When Aki someone férj, with their az wives, azt. with their husband, they do this, they do that. Apa, akkor apa. Anya, akkor anya. Father, mother, És all of erre that. emlékezünk, If you remember this, akár milyen több feladatban, whatever exercise, multiple vagy exercises, ezekben a szerepekben, de ez ugyanaz. it's all the same. Nagyon jó. Minőségember lesz akkor. We will become Mert quality. minden minőségen meg lesz csinálva. Because everything will be done with quality. Ehhez kapcsolatban lehet egy kérdés, hogy ami egy ilyen nagyon gyakori dolog, ez a leckehallgatás, tehát hogy mondjuk takarítok, és akkor közben leckét hallgatok, vagy reggel készülődés közben hallgatok valamit, de észreveszem, hogy nyilván nem olyan minőségű lesz az a hallás, meg egy szempontból nem is annyira tiszteletteljes azzal szemben, akit hallgatok, hogy hát akkor most konfúzás közben akkor hallgatom a leckét, hogy jó ez, mert közben hallom azt is, hogy lehet, hogy ez jó, mert legalább akkor a hallás az mindig történik, akkor legalább valami butaságon gondolkodunk, de hogy mégis, mint egy szokás, hogy ez is egy multitasking. Nem, valamikor ez egy jó, hogy most kérdeztél, mert megint, amit beszéltünk, nem fekete-fehér. So it's not black and white. The question was just this aspect of always hearing, for example. Nem fekete-fehér, amit én mondtam. What I said is not black and white, but this aspect of always hearing, constantly being plugged in, for example, cleaning, or in the morning when preparing, just listening to something, it might not be a good habit because at one, you're not fully attentive to what you're hearing. Of course, some say it's good for the mind to be engaged in hearing instead of going all over the place, but the hearing is not the best, and also it might not be most respectful to whom we are listening to on our headphones, because we might be doing all sorts of different things. Mert vannak olyan tevékenységek, ahol intelligenciámat nem igényelnek. Because there are certain activities that don't require our intelligence. Akkor minden hallgassak. Why shouldn't I listen? És az is meg kell nézni, valaki nem tud így csinálni, valaki tud. And we should look at it. There are some people who cannot do this way. De most takarítani mondjuk, és hallgatni, lehet, hogy Matajiknak nehezebb, nem tudom, mert nekik érzelmek takarításban is vannak, mert minden benne van, Prabhuknak lehet, hogy könnyebb. But cleaning and listening something, it might be harder for Matajis because maybe they put their emotions also into cleaning, and Prabhus might do it robotically. És akkor a Prabhuk, lehet, hogy Matajiknél is tudnak, csak így próbálok megérteni az Maybe Matajis can do pszichológiákat. also, but I'm just trying to understand the psychology here.
De mondjuk a főzésben biztos Matajik nem tudnak hallgatni. But while Prabhu még cooking, főzésben tudna hallgatni. but while cooking, I'm certain Matajis cannot listen to an extra class. I know Prabhus can. Szóval meg kell nézni ki, mi az, ami belefér. So we De should look futni, what fits. úszni, biciklizni, lehet hallgatni. Prasádám közben lehet hallgatni. You can listen. Igen. Person. Igen. Autót vezet, hogyha valaki képes, mondjuk városba, hogyha nem városba, akkor autópályán, de ezt meg kell nézni, hogy biztonságban tudok-e így csinálni, az jó. You have to see what's fit for you, what's safe. Szóval, igen, szóval meg nem fekete-fehér, hogy nem lehet, And it's not black and white. de természetesen amikor tanulok nagyon, akkor mindig jó, hogyha semmi nem csinálok, csak jegyzetelek. But of course, if I'm really studying, De mondjuk tanulás előtt meg lehet hallgatni egy párszor, és utána leülök, és akkor könnyebb tanulok, mélyebben tudok érteni, hogy többször hallottam. but maybe you can listen to the same thing before studying it. You can listen to it a few times over while doing something, and then you might get deeper insights. Prabhupád mondta, lehet énekelni Hare Krishna mantrát, Prabhupada said you can sing Hare Krishna mantra valamit csinálsz, közben while you're doing énekelsz, something. You can akkor chant lehet the whole time. hallgatni. You can listen to it. Persze nem, még vezetsz, tudsz énekelni, Of course, you're driving. You can sing, de a saját köröket már nem. but Már nem számít. you won't do your own rounds while driving. Szóval arra még nem ez a minőség. That's not the quality that we're aiming for. Jó? Az idő. De még a Niki, mert Matajik nem kérdezték, akkor próbálok gyorsabban válaszolni, jó? Niki. My question was when there are two conflicting things we should pay attention to. Az a kérdésem, hogy amikor két egymással szemben álló dolog van, amire figyelnünk kéne. Mi van? Ez a Két multitasking hang. Nem lehet érteni. Igen? egymással szemben álló, vagy konfliktusban álló dolog, Aha. amire figyelnünk kéne. Igen. For example, we might be rushing to get ready or stick to a schedule, but also giving attention to devotees, as it can sometimes seem to be in conflict. Szóval, hogy mondjuk sietnénk valamire, hogy elkészüljünk, vagy ágyba kerüljünk, vagy hogy utolérjük az időrendünket, de mindeközben figyelni kéne a baktákra, és akkor ez valahogy úgy ütközhet egymással. So what is the Oké, nagyon jó. Good question. Egy pár dolgot, ami minden nap csinálunk, én javasolok előre beprogramozni magát, hogy automatikusan csináljak. A few things that we do every day, I recommend to program it in a way that they do themselves automatically. Mondom a példát. I'll say an example. Magamról beszélek, bocsánat. I'm talking about myself, please excuse me. Most foglalsz, hogy nem vagyok úriember, mert úriember magáról nem beszél. You can see how I'm not a gentleman because a gentleman doesn't talk about De himself. Prabhupád mondta, de hogyha hasznos, akkor elmondom. But if it's useful, I will tell. Szóval mégis Prabhupád lehet said. beszélni. So you can. A Prabhupád egyszer ugyanúgy mondta, hogy most nem büszkeségből, csak azért mondom magamról, hogy ezzel kicsit hasznos dolgot mondjak. Prabhupada once said that this doesn't come from pride. I'm just talking about myself in order to convey something useful. Katonaságba kezdődött, It started in military. ott nekünk volt gyakorlat, hogy fekszünk az ágyba. It was our Ki practice. akarja ezt csinálni, brahmacsárik, megcsináljuk. Who wants to do this brahmacharya? Jó, We will do it. oké, szanga, következő szanga. Next sangha. Akkor lefekszel ágyba, You lay down in bed. nálunk a szekrény az nem volt. Szóval nálunk katonaság az Babaji volt. In Semmi nem military, volt. we didn't have anything. It was Babaji. Ekkora pici élőszekrény, Igen, és de- egy ilyen szék, tudjátok, konyha, ilyen négyzetes. Ennyi. We had this very tiny shrine. Szóval nekem beköltözni brahmacharya ashramba, az már atya hára. We had this very small cupboard, and we also had this four-legged small kitchen chair.
So we didn't have anything. Just moving into brahmacharya ashram was atyahara for me. A lényeg, hogy fekszünk, és akkor ott van összehajtva a ruhánk, So basically we're lying in bed and we have our clothes és folded there. akkor ez volt a gyakorlat, hogy 45 másodperc alatt kell kipattanni, felöltözni, és akkor sorokozol. And our practice was to be able to get out there 45 seconds, get dressed and be in line. Egy páran ki voltak bukva, Few people were én frightened. nagyon szerettem ezeket. I really loved these. És akkor gyorsan megcsináltam mechanikus tervet. Miután én megnéztem, hogy hogyan öltözök, figyelmesen, egyszer csak kellett figyelmesen felöltöznöm, I observed attentively how I get dressed. és megnéztem praktikusan, melyik új, mikor, melyik gombot, milyen mozdulatba gombol be. So I attentively watched which finger, how and when Miután megy a ruha rám, does milyen sorrend. what and what's the order of clothes that come on. Egyszer ezt megcsináltam, I watched this, úgyhogy beprogramoztam, I programmed it, és utána, amikor gyakorlat volt, and when it was practice, nem tudom, legyen 30 másodperc, in 30 seconds, nem 45, not 45. és már ott állok. And I was standing there. Akkor, na még egyszer mindenki vissza, senki nem volt kész. One more time, no one was Akkor ready. én megint ott. And again, I was there. Szóval te fekszel, nem csinálsz semmit, You go Mindenki, back, hajtás! nothing, and everyone else just go for it again. és utána, amikor brahmacsári asramba éltem, When I moved ugyanúgy in the brahmacharya ashram, én nagyon nem akartam pazarolni időt, én akartam I tanulni. really didn't want to waste time. I just wanted to learn. És and akkor study. akkor fogmosás így, ezt lehet gyorsítani, fürdésbe, mert lehet, de hogyha beprogramozások, nem, ott hát csomó időt tudsz nyerni az élet, fél életet zuhanyzóba eltöltesz. So you can waste so much time. Basically, people are spending half their lives in the shower. Nem, akkor limitáltam időt. No, limiting the time. Öltözés is lehet. Dressing can be also so. Az második fél élet. Is a second. Elment az élet, zuhanyzol, megöltözöl. Half És your már life passed. 99,9 éves You're vagy. 99.9 years old. És akkor ott kidolgoztam, hogy miután hogy fog jönni, So I worked up the plan, how things come after each other. és akkor megy. So it goes. És úgy utána, hogyha közben te már úgyis neked megvan, mi utána megy, tudsz beszélni baktákkal, meg minden, hallgatni leckét, szóval multitasking, és nem ütközik. So since you know what follows what, it's automatic. You can talk to devotees, and you can also listen to classes in the meantime. Néha kell ellenőrizni, hogy kicsit szinkronizálni, hogyha kicsit csiszolni ezt a beprogramozott dolgot, ez fontos. Sometimes you have to go over it and synchronize, reprogram this automatic things, És csomó idő van. and you save És so much közben time. mással tudsz foglalkozni, mert már ez már megvan. Tik. And you can take care of other things because all these things are checked off. Tudjátok, mint a pilótáknak, Just like pilots, nekik van egy checklist. they have a checklist. Ez kapcsol be, utána ez kapcsol be, ez nyom be, ez így nyomjál, ez az, You turn this on, that on, you push this, push that. és akkor először checklist alapján mennek, utána már csukott szemmel. First they go based on checklist, but then after they go closed eyes. Mint a fegyver. Az is kellett nekünk versenyezni, Like the gun, we need it for competition. szét kell szedni, You have to take it és apart. össze kell rakni. So we have to És compete akkor with ott each other. tudsz, melyik ujjal mit csinál, With which finger do you do what? If you ezt know it, dolgoztam, I made up the plan. utána én voltam a leggyorsabb. I was the fastest. Csukott szemmel. Closed eyes. Szóval egy pár dolgot, ahol tudjuk, azt csak programozom, hogy ne pazoljunk időt. So wherever we can find wherever we're able to program it, then we should do it to save time. És nem lesz konfliktus. There won't be conflict. Jó? Aki pujárik, rácsbogot fognak főzni, Matajik, Prabhu, ott muszáj lesz ezt megtanulni. Pujaris who will make Rajbog, you will have to learn this. Ott kell automatizm, már mész be, már tudsz mosogatál, már tudja mondani. Te nem főztél? Én főztem. Én már tudod, hogy miután hogy megy, automatika.
Mert most mi kell? Megmosolod állat, mit kell? Meg kell mosnod át. As you Vízet rárakni, ráraksz, ez gyorsan, hopp, kész. Akkor előkészítesz ide a zöldséget, oké, akkor dál megvan, akkor csatni, és akkor ezeket meg van csinálva, és utána a fő főzésre, utána beraksz már a szívedet. As you enter, you just know what to do. You wash the dal, you cut the vegetables, chop them, peel them, and you just do them. You don't become whimsical about it. And when you have to cook, then you can put your heart into it. És akkor ez így mindenben így lehet alkalmazni. Valami automatikus, valami nem szabad. Some things are automatic, and some things you don't. Vége. End. Hogy endajánl. Igen. Játék elmarad, The game we skip. de majd még pótoljuk valamikor, jó? We will make up for it.